a vértanunk szent lelke föld alól. E nagy napon, hol emléks békeleng, a búzsbitókra hittel nézzetek. Hittel, reménnyel, mert most kél a nap, minden napoknál szebb és szabadabb. A nap, melyet mi vérben esve el, nyugodtan haltunk a ma reggelen. Szemünk nem látta, lelkünk látta csak. Hisz onnan jönnek minden sugarak, hisz onnan árad, új világ felett. Szent háromságunk, mely jövőt teremt. Kifelber Panna a Petőfi Sándor Evangélikus Gimnázium tanulójának szavalatával vette kezdetét a Percelek sírjánál megtartott megemlékezés. Az ünnepi beszédben Gábor Zsolt muzeológus azokra a történelmi összefüggésekre mutatott rá, melyek az aradi hősök kivégzéséhez vezettek. A forradalom és szabadságharc 13 tábornoka fizetett életével azért, mert a magyar szabadság ügyét mindennél fontosabbnak tartotta. A Habsburg hadvezetés példát akart statuálni az ítéletekkel. Hajnaú bosszúból Batthyányit is fel akarta akasztani. Az akasztás ez a köztörvényes bűnözőknek az elítélési módja volt, nem országi miniszternek, hogy katonatiszt. Az aradi 13-ak emelt fővel vállalták a sorsukat, hiszen tudták, hogy amit cselekedtek, sem a későbbi korok ítélete, sem a jog szerint nem volt bűn. Sok száz évnyi szenvedés után a magyarok felemelték a szavukat, és azt mondták, Magyarország a magyaroké, és ez az ország a jog és a szabadság földje, és ezt az évezredes jogot akarták helyreállítani a Kárpát-medencében. A muzeológus külön kiemelte Percelmor szerepét a történésekben. Percelmor 1827-ben édesapja az idősebb Sándor utasítására a 5. császári és királyi tűzezredhez került, annak laktanyája pont ez az új épület volt. És hogy még egy párhuzamot tudjak említeni ezzel kapcsolatban, hogy Percelmor volt az egyetlen tábornok, akit még életében két alkalommal halálra ítéltek. Egyszer, amikor fiatal hadapród volt lázításért, mert a lengyel forradalom megsegítésére szervezkedésbe kezdett, szeretett volna a katonatársaival segítségére sietni a lengyel szabadságharcnak. 1831-ben 20 éves korában elkerülje a halált. Aztán, ami szintén párhuzam, az 1851-ben 36 bitót ácsoltak ugyancsak az új épületnek, tehát ez az egykori laktanya udvarnak. 36 bitófát ácsoltak, és in effigi, tehát jelképesen felakasztottak 36 embert, többek között Percelmort és testvéröcsét, Percel Miklóst is, Kossuth Lajos, és ugye ott volt közöttük a népsor elején, azaz Andrássy Gyula, a Le Beau Pendu, ugye a szép akasztott, ugye a párizsi szalonokban csak szép akasztottnak hívták, a Magyarország későbbi miniszterelnöke. A kivégzett tábornokok közül 4-et golyó általi halálra ítéltek, ezzel megkegyelmezve nekik a katonákhoz nem méltó haláltól, de 9-üket rablógyilkosok és köztörvényes bűnözők módjára bitófára kötél általi halálra ítéltek. Rájuk emlékezik minden esztendőben október 6-án a Magyar Nemzet, és az ő emlékükre helyezték el a város vezetői és a társadalmi szervezetek képviselői a megemlékezés koszorúit.